Mehet! Feri! Na most mondd neki! Ül! Jaj! Jaj! A múltkor az előbb olyan szépen csinálta. Azt, hogy, hát az, hogy ül. Várj, az most... De közben miket néz a disznóval, ezt nem értem. Kivilágítom ezt... Feri! Kivilágítom azt a Feri! Feri! De hallod? Utasítsd már rendre! Hogy megmered? Úgy kevered, mint a horgászat a nagy harcsánál, mikor megfogják előtt. Most! És mondod, csönd a marad. És van az... De van ez... Hallod, Feri, fogadjuk be, van ez tanítva erre. Hogy feszítsen. Be van bugva? Várj, most támad. Azt mondja, várjál, most támad. Várjál, most támad. Várok én, várjál, most támad. Várok én, bazd meg. Várjál, figyelj, oda nézzél. Figyelj, menjél vissza! Húzd! A kurva anyádat! Helyes csávó. Ugye várjál, most támad. Megvárjam, vagy? Megvárhatom, még támad, vagy de várjam meg. Hé! Hurka! Elmegy.